három dalunk pedig először egy Bárdos Lajos nő lesz, a Aranyszárnyú Angyal, ezt tavalyi koncertünkön már hallhatták tőlünk a kedves közönségünk, majd a nagyon nagy klasszikusok következnek, Csendes éj és a Mennyből az Angyal. Fogadják tőlünk szeretettel, két utóbbit, ha ismerik, nyugodtan énekeljék velünk. És ezzel a két dallal kívánunk mindenkinek nagyon-nagyon áldott, békés, boldog ünnepeket, és szeretném még felhívni a figyelmüket, hogy jövő héten vasárnap a katolikus templomban a 10 órási kezdetű mise után koncertet adunk, az adventi koncertünk akkor a jövő heti mise után hallható a katolikus templomban. Köszönjük szépen!